Magazinunk korábbi számaiban beszámoltunk már a 60-i Albert Schweitzer Kórház új rehabilitációs központjának átadásáról, a szülészeti osztály fejlesztéséről, és hírt adtunk egy új, korszerű műtőblokk építéséről is, melyet várhatóan a jövő év végén adnak át. A kórház vezetése azonban kezdettől fogva szívügyének érzi az üzemeltetésében lévő Aszódi Szakorvosi Rendelőintézet fejlesztését, korszerűsítését is. Az elmúlt év során a laboratórium és a masszázs helyiségek kerültek felújításra. Ennek keretében a legyen az ön szívügye és alapítvány nagy segítséget nyújtott, hiszen az ők szervezésükkel sikerült közel 2 millió forintos összeget a térség önkormányzataitól és vállalkozóitól összegyűjteni, valamint számos magánember és vállalkozó a saját munkájával, a kétkezi munkájával segítette ennek a két helyiségnek a felújítását. De nem állunk meg ennél a pontnál, hiszen folytatjuk a felújítást. Az ez év elején már a sebészeti szakrendelőt sikerült felújítani. Itt járólapozás, csempézés, mosdókagylók, csapok cseréje történt, szalagfüggönyöket cseréltünk, és mindehhez a munkához a köműves munkáknak és a burkolási anyagokat a kórház biztosította, viszont az elvégzésükre például a Gergely László kartali alpolgármester nyújtott segítséget, Józsa János versegi vállalkozó és a versegi önkormányzat nagy segítséget nyújtott. A burkolási munkákat Józsa János versegi vállalkozó, Tüke László és Gergely Lajos felajánlásával készültek el. A rendelő festése, a nyílászárók javítása és mázolása Madarász István polgármester közbenjárásával az Ikladi önkormányzat végezte el. A festéshez szükséges anyagokat az Ikladi önkormányzat és a Vörpi festékbolt biztosította. A mosdókagylókat Brown Tamás és Szőke Lászlótól kaptuk, akik a sebészeten dolgozó kollégáink hozzátartozói. Nagyon fontosnak tartja a 60-i kórház a szülésszámnak a megemelését, és ennek keretében az Aszódi szakrendelőben is felújította az ultrahangot, és terhesgondozó helyiséget hozott létre, hiszen korábban a terhesgondozás területen történt. Fontosnak éreztük, hogy a leendő szülőnőket megfelelő körülmények közé és megfelelő szakmai színvonalon tudjuk ellátni. Ezért ezt a helyiséget is teljes mértékben felújítottuk, valamint felszereltük vaginális ultrahang fejjel, testsúlymérleggel, olyan Samsung monitorral, amikor az ultrahang vizsgálat során a szülő, tehát a leendő anyuka és az őt kísérő hozzátartozó is láthatja az ultrahang vizsgálat folyamatát. Kolposzkóppal szereltük fel, nőgyógyászati vizsgálószékkel, doprelkészülékkel ezt a vizsgálóhelyiséget, és így elmondhatjuk, hogy gyakorlatilag az Aszódi szakrendelőben is megvan minden olyan felszerelés, mint ami a 60-i szakrendelőben a rendelkezésre áll. Nagy beruházást hajtottunk végre a szemészeti szakrendelőben is, hiszen a korábban ott dolgozó kolléganő nyugdíjba ment, miután átvettük a szakrendelőt, ezért meg kellett szerveznünk újra az ellátást. Ahhoz, hogy ne kelljen az Aszódi és környéki betegeknek a 60-i kórház jól felszerelt szemészeti szakrendelésére jönniük, ugyanezeket a gépeket biztosítottuk 7 millió forint értékben az Aszódi szakrendelő szemészeti részlegén is, és április 1-től Bernát doktornő jár ki heti 2 napon, és május, illetve június elejétől pedig heti 5 órában a Kistarcsáról 3 doktornő jön felváltva rendelni szemészetet, tehát így elérhetővé válik közel a betegeknek a szemészeti szakellátás is, amire nagy igény van. Ezen kívül a tüdőgondozó várótermeinek festését is elvégezte a kórház, mind az anyagot, mind a munkaerőt a kórházi munkatársak biztosították. Folyamatosan végezzük az épület elektromos hálózatának a korszerűsítését, és a 2014 év további részében pedig a reumatológiai és belgyógyászati rendelőt, ami egy rendelő, elkülönített rendelési időben, ezt fogjuk teljes mértékben felújítani, valamint új helyen kerül majd kialakításra a fizikoterápia és a mozgásterápia,
és az egész szakrendelő területén tervezzük a beteg WC-k és mosdók teljes körű felújítását. Az Aszódi Szakorvosi Rendelőintézethez kapcsolódó információk megtalálhatók a 60. Albert Schweitzer Kórház honlapján, melynek címe www.ask60.hu.